Elfogadtuk. Ötös számú napi rend következik. 14-17/13-as helyrajzi számú ingatlan elnevezése. Megtárgyalta a pénzügyi bizottság, Dornel László elnök úr. Bizottság megtárgyalta és támogatja a rázat javaslatot. Igen, van-e kérdés? Táncsis Tamás úr. Köszönöm szépen, fogalmas, hogy szeretném megkérdezni, hogy az ingatlan elnevezése kapcsán merült-e fel másik személynek. Van-e más kérdés? Nincs. Nem merült fel más személynek a neve. Úgy látom, hogy... szintén kérdés, Dornel László úr. Nem hozzá szólt kért, igen. Megnyitom a vitát. Parancsolj, Laci. Köszönöm a szót, polgármester úr. Igen, a pénzügyi bizottságon is néhány kérdés az elnevezéssel, leendő elnevezéssel kapcsolatban felmerült, amit ott több oldalról is megvilágítottuk. Nyilván ez a későbbiek folyamán is valamilyen szinten vitának a tárgyát fogja képezni, nem csak a képviselő testületét vagy bizottságüléseken, hanem magában a városban is. Azonban én néhány szót szeretnék elmondani a háttérről és ezt megvilágítani, hogy a közvélemény is tudja lássa, miről van szó. Tulajdonképpen annak idején egy az, hogy jelen pillanatban nincs elnevezés ennek a közterületnek, tehát jó lenne, hogyha lenne, és ki lett a legnagyobb ellenőre, mint az az ember, aki gyakorlatilag a Ajka város fejlődésével központi szerepet játszott, és gyakorlatilag a 20 éves polgármester, illetőleg tanácselnöksége alatt, idézőjelmetében, a legnagyobb fejlődést hozta Ajkán, hiszen mindazok a közösségi terek, közösségi intézmények, amelyek Ajkán ma is funkcionálnak, és amelyeket részben, illetőleg teljes egészében a következő időszakban fogunk felújítani, ezek mind felépítése, elfogadtatása, a pénznek a megszerzése, mind a néhai polgármester nevéhez fűződik. Szeretném, tanácselnök nevéhez fűződik, szeretném elmondani, hogy jellemző Ajka szeretete nem csak ő rá volt jellemző, hanem leszármazottjaira, tehát a jelenleg élő családtagjaira is, hiszen szeretném, hogyha a közvélemény tudná, hiszen én úgy gondolom, hogy a testületünk, a bizottságok tagjai tisztában vannak ezzel és tudnák, hogy a néhai tanácselnöknek a lánya, aki Amerikában él, az elmúlt években több mint 10 millió forintot, tehát közel 10 millió forintot, 10 millió forint körül összeget gyűjtött össze adakozás formájába az Egyesült Államok, különböző oktatási intézményekben, egyetemeken és főiskolákon, és mindezt tette azért, hogy a bányásztelepi városrészben lévő Zöldike óvoda alapítványát gazdagítsa. Gyakorlatilag ebből a megszerzett pénzből, jótékonykodási pénzből, támogatási pénzből tudta az önkormányzat elindítani a Zöldikék óvodának a felújítását, az ottani kuratóriumnak a támogatásával és segítségével, hiszen az elmúlt időszakban nem nyertünk pályázati pénzt ennek az óvodának a felújítására. Azt szeretném még hozzátenni, hogy tulajdonképpen az a munkálatok már befejeződtek, a nyílás zárok lettek kicserélve, a ablakok, ajtók, és most a másik fázisban, minek után szintén nem tudtunk pályázatot nyerni erre a közintézménybe, a város saját forrásaiból fogja a felújítást befejezni, várhatólag szeptember végén, október közepéig. Én tisztelettel kérem a testületet, hogy mindezek figyelembevételével a határozati javaslatban megfogalmazottakat támogassák. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen azt a polgármester úr. Én személyesen nem csináltam Ádám Istvánról, de abban az időszakban kezdtem el a Ajkai vállalatának munkába járni, és szinte naponta láttam azokat a változásokat, ami Ajkai életében bekövetkezett. A falusias városból egy igazi városias városképp alakult. Szerintem és úgy gondolom, hogy 19 évig, tehát 20 évig szolgálta a városát.
itt van a kérdésben, hogy minden esetben sok szolgált érdeményet bemutni, nem ez válta, hogy nincs kérdésben. Egy kérdésben, hogy javaslom arra, hogy egy pont Mielőtt folytatnánk a vitát, figyelmeztetem a Ravasz Tibor képviselővel, hogy tartózkodjon az ízléstelen megjegyzése miatt. És ugye Ravasz Tibor úr azt mondta, hogy nem úr, hanem eltárs. Ezt bízunk a közvéleményre, nem őre. Világos? Figyelmeztetem a képviselőt. Ennyi tovább, most ő következik. Köszönöm szépen, hogy nem szedett ennyi fájának. Akkor ez volt a hivatalos megszólítás. Én csak erre akartam ezzel. Nem jobban van, de akkor itt a sendőben is kiválasztott, nem is úgy érzem, hogy a baloldal meggyőzhetetlen, ezért arról nem is kívánok időt pazarolni, hogy önöket arról meggyőzzem, hogy esetlegesen milyen morális kérdésekben ütközik mondjuk egy régi tanácselnökről elnevezni egy teret. Én csak arra hívnám fel a figyelmet, hogy nem idézőjelben volt ő tanácselnök, ahogy ezt a Dolnár képviselő mondta, hanem valójában tanácselnök volt, és bármennyire is ez önöknek kellemetlen, és ahogy ezt ön is jelezte, Dornák képviselő úr, lesz ebből még biztos, hogy a városban is vita. Ugye azt az óvodát, amelyet önök le akartak bontani annak idején az ön város részében, azt az óvodát ez a család ezek szerint támogatta, ez biztos, hogy nagyon ildomos és nagyon elismerendő, de azt gondolom, hogy ma a 21. században olyan helységnév rendeletekkel, amelyekkel ez az ország rendelkezik, nem hiszem, hogy tovább kellene feszíteni a húrt. Nekünk Ajkán van még úttörő utcánk és egyebek, hiszen tudjuk nagyon jól ez a képviselőtestet, meg pláne tudja, hogy a kormányhivatal kötelezését sem hajtottuk végre sajnos, és nem neveztük át azokat az utcákat, amelyeket a kormányhivatal álláspontja szerint át kellene. Én csak abba tudok bízni, hogy további tanácselnökökről, esetleg Pap Jánosról azért utcát vagy teret nem fogunk elnevezni Ajkán. Köszönöm. Hogy az önkormányzat szociálista városvezető részét gyakorlatilag adósság már nem teheli, mert 2004-ben a város díszpolgári címet adott a volt tanácselnöknek, tehát én úgy gondolom, hogy ha akarták ezt az életművet díjazni, akkor ezt megkapta már 2004-ben. Nem tartom szerencsésnek, hogy a volt tanácselnökről egy ilyen parkot elnevezzünk, egy ilyen ligetet, ami igazából valójában úgy van, ahogy itt Dolnár képviselő mondta, hogy hosszú-hosszú évek óta ugye nem volt neve. Én gyakorlatilag azon a környéken nőttem fel, és ugye Tínföldgyári lakóteletnek számított. Tehát én úgy gondolom, hogy ezt vagy jóval előbb kellett volna megtenni, vagy pedig, és azért is kérdeztem rá a polgármester úrtól, hogy merült-e föl más név esetleg elnevezésbe, mert én úgy gondolom, mivel ez a terület határos a Semmelweis utcával, és hosszú-hosszú évekig ott lakott dr. Matocsavics Leo, aki közmegelégedéssel végezte itt a dolgát, és még 90 évesen is gyógyított, én úgy gondolom, ő is legalább úgy megérdemelné, ha nem jobban, hogy esetlegesen megörökítse Ajka városa a nevét, úgyhogy ő még mint díszpolgáros sem Ajkának. Én úgy gondolom, hogy ez a kérdés nagyon meg fogja osztani Ajka város véleményét. Vannak nagyon-nagyon sokan, akik visszasírják a régi Ajkának az épületeit, akár a községházát, akár a Nézekastét. Én úgy gondolom, hogy ebben az időszakban, amikor ez a városépítés, város én újjáépítésnek hívnám, mert ugye gyakorlatilag nullára ledózerolták a pápáról idehozott orosz tolólapos harckocsik a belvárosunkat. Én úgy gondolom, hogy ezek nem történtek volna meg, és a régi városrészünk most megvan, örömmel fel tudnánk újítani. És a felsorolást azért folytatom, mert voltak itt olyan épületek, olyan utcák, amelyek a mai napig is megállnak a helyeket. Például megemlítem a Huta utcát, ahol az üveggyári dolgozó dolgoztak. Kivételes és egyedüli volt az országban. Most milyen jó lenne, hogyha meg lenne felújítva, akár a turizmusba be lehetne kapcsolni, és büszkén körbe kínálhatnánk, hogy lám-lám, nekünk ilyen is van. Tehát én óvatosan bánnék azzal, hogy mennyire volt városépítő,
tudatos városépítő, mondjuk dr. Ádám István, és mennyire érezte Ajkát magáénak. Nagyon jól tudjuk, hogy abban az időben itt párt vonalon folytak a ide-oda helyezések és a munkák, tehát valahol, még hogyha részben őnek is apostrofáljuk ezt a tevékenységet, tehát valahol azért ez pártutasítása történt, és csak halkan jegyzem meg elsőben azt, hogy Veszprémben is ezt az utat kezdték el járni, de hál' Istennek ott azért leálltak erről és megmentették a belvárost, és azért másodjára pedig elmondanám, hogy terve volt véve a belvárosi templomnak is a lebontása, és ugye a nagy közfelháborodástól tartva ettől elálltak. Köszönöm szépen! Ilyen vad és valóban információkat elmondani, az ezt képzelenségnek tartom. Hát örüljön, hogy csak a vitában mondunk önnek nemet. Hát honnan szedte ezt a marhaságot, hogy pápáról tolólapos gépkocsikkal tologatták itt? Hát honnan szedte ezt a marhaságot? Micsoda? Hát ne viccelj, én akkor is itt dolgoztam. Mit látott maga? Hát akkor ön vak szerintem, ha ilyesmit látott, mert elképzelhette esetleg, de ilyen semmi nem történt. És ne vonja már kétségbe dr. Ádám Istvánnak a tevékenységét, hát meg a hátul gombolós gyerek volt ebbe az időben. Ha látott valamit, akkor az maximum egy kávéfrankos doboz lehetett, amit az utcán húzogatott. Úgyhogy kérném szépen, hogy maradjunk a valóság talaján, és annak megfelelő információkat adjunk közre. Ha meg ilyeneket nem tud, akkor köszönjük a hozzászólását, de tartsa meg magának. Pákai Péter elnök úr következik. Köszönöm a szót, polgármester úr. Nem kívántam ezzel a ponthoz hozzászólni eredetileg, mert azt gondoltam, hogy nincs is nagyon miről beszélni. De hát a vita kapcsán, ami nem is túl ízléses, mert valóban igaza van a polgármester úr, olyan dolgok hangzanak el, ami méltatlan a képviselőtestülethez, és azt gondolom, hogy ezt a város lakóinak többsége is így gondolja. Azt, hogy dr. Ádám Istvánnak milyen érdemei vannak a városépítésben, és ugye ez az a legnagyobb ízléstelenség, hogy lassan már városrombolásnak állítják be azt, ami városépítés volt. Nem akarom megismételni, Dorner képviselőtársam elmondta a felszólalásába, hogy mi mindent köszönhetünk Ádám Istvánnak és az akkori várost vezetőknek. Tehát ezt városrombolásként. Táncsis Tamás is két épülettel tudott felsorolni, sajnos azért, mert nem volt több a városban, ami műemlék jellegű volt. Régi rossz parasztházak voltak, én ott nőttem fel, nehogy ezt valaki pejoratíven értelmezze, tehát parasztházban nőttem föl, abban is születtem. Attól azok még régi, öreg, semmiféle értékkel nem bíró épületek voltak. Ezeknek a helyére építettek akkor modern és újszerű várost. Ezt elvitatni mindenkinek szíve joga, de azt gondolom, ezt a közvéleménynek a nagyon nagy többsége ugyanúgy ítéli meg, mint mi, hogy ez városépítés volt. De nem erről szól a történet. Elvtársazni, ezt önök pejoratív értelemben mondták el, ezért ízléstelen. Ezért ízléstelen. Arról nem is beszélve, hogy miről beszélünk, ezt is a Táncsis Tamás úr kimondta. Hát a város diszpolgáráról beszélünk, hogy méltó-e arra, hogy utcát nevezzünk el róla. Na ki a leginkább méltó arra, hogy utcát nevezzünk el? Nem a város legnagyobb kitüntetettjeinek egyike? Mi ezzel a probléma? Vagy alkalmat találtunk megint, hogy belerúgjunk ilyen, még egyszer mondom, ízléstelen módon. Én azt gondolom, ez nem ide való dolog, és összességében sem egy helyes dolog. Város egyik kevés diszpolgárai körül az egyikről utcát nevezünk el. Erről szavazunk most. A többit pedig nem akarom újólag minősíteni, hiszen elégszer minősítettem, és ezt nem akarom ismételgetni. Én javaslom, jó szívvel fogadjuk el, mert szent meggyőződésem, hogy ebbe a városlakók nagy többsége is támogat bennünket. Köszönöm a szót! Köszönöm, polgármester úr!
egyszerűsíti ezt a történetet. Arról kellene belemenni mélységében, de a pénzügyi bizottság ülésen is megkérdeztem elnök urat, hogy volt-e arra vonatkozóan valamilyen közvéleménykutatás, felmérés vagy fórumokon való előterjesztés, hogy egy kicsit leszondázzuk az embereket, hogy mégis mi a véleményük erről. Ez igenis meg fogja osztani a várost. Uraim, azért a rendszerváltást követően 30 év eltelt közelebben az országban, és egy előző kommunista diktatúrában dolgozó embernek a neve, aki biztos sokat tett a városért annak idején, a maga módján, a maga rendszerében. Ez ma 2017-ben egy rendkívül nagy megosztást fog ebben a városban eredményezni, és ezt ilyen módon én azt gondolom, hogy ennek a képviselőtestületnek nincs joga eldönteni. Ezt igenis ki kellett volna vinni, erről közvéleménykutatást kellett volna csinálni, fel kellett volna mérni, hogy ez mit fog kiváltani ebben a városban. Köszönöm. Erkölcsi és morális joga nincs, polgármester. Nem akarnák elnevezni, de nyilván más volt. Köszönöm szépen a szót, polgármester, csak pontosítani szeretnék, és akkor átadom az információt, amely szerint a hozzászólásomat, amire alapoztam. Én 1975-ben a saját szemmel láttam, hogy ezek a tólapos harckocsik tolták el a mai Kossuth utca helyéről az épületeket. Mivel nagyszüleim a Hideg utcában laktak, és gyakorlatilag én ott rengeteg nyaramat töltöttem, mert a Kossuth közben laktunk, tehát gyakorlatilag méterekre a Hideg utcától, és a később a Kossuth utca 35-ben laktunk szüleimmel, tehát nagyszerűen láttam, hogy mi folyik. Igaz, hogy 15 éves voltam, és polgármester sem volt sokkal idősebb ebben a korban, vagy ebben az időszakban, de úgy gondolom, ezt nem tudhatom, de talán 75-ben még nem járt Ajkán, vagy Ajkán még nem állt alkalmazásba, tehát higgy el nekem, polgármester úr, hogy amit láttam a szememmel 1975-ben, az valós és igaz volt. Köszönöm szépen. Ön szerint. Csak egy pillanat. 74 szeptember esélyt került a Vajgára. 74 szeptember esélyt a Kossuth utcával laktam. A Kossuth utcával nem volt rombolás már 75-ben, képviselő. Önök egy óriási tévedésbe van. Elhivatkozva, hogy hol volt rombolás, és nem tudja beazonosítani a harckocsit. Jó. De lehet, hogy nem is Ajkán lakt. Lehet, hogy nem is oroszul beszélt, így van. Micsoda marhaságot mondott az előbb, hogy számomra le akarták mondani. Hát megőrültől állítom. Hát én a két vagyok az első munkájában volt, a 74 szeptember volt, én soha nem láttam ilyen dolgokat, hogy képzelje. Maga meg 15 éves fejjel ezt is láttam. Hát maga egy csoda gyerek, hát csodálom, hogy itt ül a képviselőjében. Magának már szerintem egy dél-amerikai államfőjének kéne lenni. Egy magán köztársaságban. Mit keres egy talán itt? Nézegesse ott a harckocsikat, talán egy rendszámosat is. Mondd neki, hogy vegyen vissza figurából. Feladta a polgármester úr ezt a képviselőtestület ülést ezzel a legutolsó expozéjával. Köszönjük. Szórakoztató volt igazán. Én csak Pákhai elnök úrnak az expozéjára reagálnék. Egy lebontott nézekastélyra azt mondani, hogy semmiféle értéket nem képviselt, én azt gondolom, hogy ez elég kemény csúsztatás. Úgyhogy én arra kérem önöket, hogy azt talán a Városszépítő Egyesület támogatásával annak idején megjelent egy könyv Ajka város építészetéről, és pont ezt a antagonisztikus ellentétet taglalja, hogy hogyan lehet várost építeni és várost fejleszteni úgy, hogy közben a teljes történelmi belvárost lerombolják. Én ezt a könyvet ajánlom önöknek olvasásra, és akkor ebből szerintem minden ki fog derülni, hiszen itt ülnek közöttünk olyanok, akik ebben a tevékenységben részt vettek. Köszönöm szépen. Képviselő, önfoglalkozott a városépítéssel, hosszú idáta során, nem hiszem, hogy Ajkának történelmi belvárosát, tudja maga, miket mond? Hát Ajka egy falu volt, belvárosa, falunak? Hát
megáll az ember esze. Hát most ilyen ne az ajkai képekből próbálj utólag fölépíteni egy csodálatos ajkai belvárost, mert ilyen nem volt. Itt egyetlen nevezetes épület volt, kettő talán, valóban a templom és a nézékastély. Aztán azon kívül semmi, a Békeétterem az csak egy nosztalgikus, italozó hely volt. Csak úgy emlegeti mindenki, mint a valami csodálatos létesítmény lett volna. De ott a fröccsön kívül nem lehetett mást kapni. Hát a képviselő úrnak az illet volna szerintem ez a fröccsöző hely, de hát valamivel később született, úgyhogy ezt nem tudta igénybe venni. Úgyhogy képviselő úr nem volt Ajkának történelmi belvárosa. Ajka egy falunak is nagyon szegény volt, még ha utólag valakik ebből valami nagy jelentőségű dolgot próbálnának ki alakítani. Sajnos azt kell, hogy mondjam, falunak is igen szegényes és ronda, kellemetlen, hiányzó infrastruktúrával ellátott valami volt, amiből dr. Ádám István vezetésével egy várost hoztak létre. Úgyhogy képviselőtársaim, hát csodálkozom rajta, hogy ilyen állásponton vannak. Tehát ugye a kávé frankos doboz a hangja az úgy látszik, hogy megsüketítette önöket. Dornel László elnök úr következik. Köszönöm a szót, polgármester úr. Nem mosolyogok, ahogy hallom itt ezeket a dolgokat. Én azt javaslom most is, mint meg annyi szó, hogy szedjük a fenébe ki a politikát a másik oldalon és ezekből a dolgokból, és a tényeket nézzük, hogy ki mit tett le az asztalra. Az én familiám az három dinasztia óta él Ajkán. 800-as évek közepén kezdték el fúrni csingerbe a bányát. Minden korszaknak a visszaemlékezések alapján megvolt az a rész, amikor le kellett valamit bontani, és megvolt az a rész, amikor fel kellett valamit építeni. Egyébként aki ilyen dolgokat olvas, néz és világba jár turistaként, az nagyon jól látja, hogy ezek mindig is a vitáknak a tárgya volt, de szakmai vitáknak és nem politikai vitáknak a tárgya volt. Azt kell nézni gyakorlatilag, önöknek is ezt javaslom, hogy mi épült akkor. Nyilván voltak és lesznek a mai, tehát a mostani években lást Füreden felépítettek egy vakon bunkert az autóknak, amire nem is volt szükség, ma már a cikkeket lehet látni, hogy olyan forgalom van a bevezető szűk utcák, hogy nem tudja ellátni gyakorlatilag azt a részt. Tehát nem kell ezen szerintem vita. Néhai tanácselnök az gyakorlatilag megtett, amit meg kellett tenni. Azonban a politikát azért legyük ki, mert Táncsics képviselő társam a városrombolókkal iszonyatos érzelmeket indított el bennem. A 2010-es választások után a Székesfehérvár rendőrkapitányságon többet magammal pontosan városrombolóként hallgattak ki. Azok miatt, a plakátok miatt, amelyeket az önök szimpatizánsai tettek ki ide-oda a városban. Nem csak én voltam rajta, hanem rajta voltak a képviselő társaim is, és még sokan mások. Tehát ezzel a város rombolással igen óvatosan kellene bánni, és az nem a 15 éves koromban volt, hanem ugye néhány évvel gyakorlatilag ezelőtt, és nolám-nolám azokat a városrombolókat, akiket akkor a plakátra kitettek a televízióban, megfuttattak innen-onnan, amonnan, ugyanabban a 2010-ben megválasztottak, és 2014-ben is. Szedjük ki a politikát, maradjunk csendben, kinek-kinek a szakmai érdemei próbáljuk elismerni, és akkor meggyőződésem, hogy gyorsabban megyünk előre. Köszönöm, támogassuk a megjelenést. Köszönöm a szót, polgármester úr. Volt egy pápai munkahelyi kollégám, és a rendszerváltást követő években, amikor már volt arra pénz, hogy egy kicsit fejlődtek a városok, akkor egyszer vitatkoztunk azon, hogy pápa vagy Ajka szebb város, ugye mindenki a saját városát dicsérte. És akkor mondott az én kollégám egy olyan érvet, ami ellen nem tudtam szólni. Azt mondta, Ajka öreg város lehet, de olyan ódon városrészek soha nem lesznek benne, mint Pápán. Ezzel tökéletesen igaza volt. Erre csak még egyszer arra akartam utalni, amit itt már polgármester is elmondott, hogy Ajkán sajnos nem voltak ilyen értékek. Ravasz Tibor úrnak mondom, mert az előbb se figyelt, hogy mit mondok. Még egyszer elmondom, azon 4-5 kivételtől eltekintve, amit Táncsics Tamás is felsorolt. Úgyhogy megkérem, ne adjon olyat a számba, amit nem mondtam. Pont az ellenkezőjét mondtam, hogy 4-5 dolog valóban volt, azok között az említett kastély és a templom
is beletartozott. Tehát sajnos tényszerűen ez a helyzet. A másik dolog, amire szeretnék reagálni, megkérdezném Táncsics Tamást, mi köze van, vagy miért nem mindegy, hogy tolólappal ellátott szovjet harckocsi, vagy a legmodernebb, amerikai GCB nevű jármű végez el egy földmunkát. Mi köze van ennek mihez? Szerintem az égvilágon semmihez nincsen köze neki, tehát semmit se bizonyít. Úgyhogy én azt gondolom továbbra is, hogy ennek a vitának nem kellett volna megtörténnie, és szavazzuk meg ezt az előterjesztést. Köszönöm. Tisztelt önkormányzati hallgató, én 1969 óta élek Ajkán, hát mondhatom, hogy majdnem tőzsgyökeres ajkai vagyok, de azt tudjuk, hogy 1990 előtt is volt élet Ajkán. Hát én is éltem meg nagyon sokan az itteniek közül, és 59-ben lett város Ajka, itt már nagyon sokszor elhangzott, egy szegényes, infrastruktúra nélküli, Tímföldgyárba dolgoztam sokáig, gumicsizmába kellett menni reggel dolgozni a gyár utcába végig. Tehát amikor Ajka a város lett, 59-ben ilyen állapotok voltak. Hogy akkor 65-től egészen 90-ig, abban az időben dolgozott itt Ádám István is, és egy szegényes faluból több településsel együtt egy várost faragtak. És 90-ben az a város már valamit fölmutatott. És én azt gondolom, hogy ebbe Ádám Istvánnak döntő szerepe volt. Az anyag csak röviden érintette, de abban az időben is a pénzt el kellett osztani a rendszerváltás előtt is. Ő azok közé tartozott, aki eredményesen lobbizott a városért, mert a város azért fejlődött ennyit. Most is vannak, akik tudnak lobbizni, meg vannak politikai támogatott városok, és az meglátszik rajtuk. 90 előtt Ádám István sokat tett a városért. És akik itt a jobb oldalon hozzászólnak, uraim, ezeket a demagóg nyilatkozataikat, a politikai nézeteiket, rossz gyerekkorai emlékeiket félreteszik, akkor elismerik, hogy Ajka város díszpolgára Ádám István megérdemli, hogy egy parkot nevezzünk el róla. És visszatérve még a Hideg utcára, én a Kossuth Lajos utca 37-ben laktam, ugye a Hideg utca addig tartott. Hát 75-ben már álltak a házak, hogy semmilyen dózert, meg orosz tankot nem láttam, hiszen én arra jártam dolgozni. Most az, hogy egy-egy háze helyett egy újat fölépítettek és használtak dózert, azt nem kellene orosz tankokként meglátni most. Én azt gondolom, hogy Ádám István megérdemli, hogy parkot nevezzük el róla, és én javaslom, hogy nevezzük is el. Köszönöm. Tisztelt képviselőtestület, néhány szót nekem is kell erről a témához fűzni, hiszen tehát ugye legelőször ezeket a tév hiteket és hazugságokat szeretném még egyszer aláhúzni. Táncsics Tamás úrnak az emlékezete az nem a valóságról szól. Táncsics Tamásnak nem tudom milyen gyerekkora volt, zavaros lehetett, mert ez az, amit előadott, tehát ez egy olyan zavart kép, hogy ilyen Ajkán nem volt. 74. szeptember 1-én költöztem a Kossuth utca 21-be, ott nem volt már rombolás. Tudja, ki lakott annak a háznak a helyén? A Gröber asztalos. És a Gröber asztalosnak a háza helyén az már 10 évvel ezelőtt megvalósult. Úgyhogy önnek nagyon zavaros ez a gyerekkora, valamit összekever valamivel. Ott semmiféle rombolás nem volt, semmiféle tankok nem jelentek meg. Stb. Ma, amit a templomról mondott, hát aztán az az a csúcs, ugye? Hát ez óriási. Majd kérném az ezzel kapcsolatos bizonyítékot persze becsatolni, ugye? Hát ön, mint aki ismeri a templomnak a történetét, majd biztos talál olyat, hogy ennek az ellenkezője az igaz, semmiféle ilyen nem volt. Úgyhogy képviselő úr, írja át a gyerekkorát, azt javaslom. Írja át a gyerekkorát, írja át a jelenlegi korát, és írja át a mostani korszakot is. Ön egy demagógiával, propagandával megfertőzött ember, aki nem képes olyan gondolatokra, amelyek a tényeket elismeri. Sajnos ez a társaira is vonatkozik, attól tartok. Ez a demagógia és a jelenlegi propagandával megfertőzött képviselőink nem tudnak a realitás talaján kézzel fogható értékítéletet összeállítani. Sajnos ez a helyzet.
Én is méltatlannak tartom egyébként, hogy dr. Ádám Istvánról ilyen vélemények elhangzottak. Önök nem ismerik Ajka történelmét. Dr. Ádám István Ajka történelméhez tartozik. Az ő munkássága Ajka történelme. Önök nem ismerik ezt, se az embert, se a munkáját. Nagyon csodálkozom ezen, hogy ezt kell, hogy mondjam, de ilyen alapon, hát hogy mernek egyáltalán véleményt mondani róla? Hogy mernek? Ugye ez valami olyasmi, tegnap mondtam a Padragi víz kapcsán, hogy azok járatják leginkább a szájukat, akik azt se tudják, hogy mi az önkormányzatnak a feladata. Hát uraim, hát térjenek már észhez, és a valóságból induljanak ki, meg a hatáskörökből, meg a tartalomból, ne szólamokat hangoztassanak itt nekünk. Dr. Ádám István kiváló államférfi volt, bocsánat. Kiváló város vezető volt, és ilyen értelemben kiváló férfi volt. Az ő munkásságát az előterjesztésbe leírtuk. Nem kívánom elsorolni azokat a létesítményeket, amit az ő vezetésével akkor a város létrehozott. A modern város alapjait teremtette meg, hogy milyen áron, az egyike vagyok, akik ezt tudják tanúsítani, milyen vitái voltak az akkori valóban irányító pártállami rendszernek, és milyen kompromisszumokat kellett kötnie, hogy ezek megvalósuljanak. A vásárcsarnokot tudják, hova tervezték? Hát fogalmuk sincs önöknek erről. A vásárcsarnokot a Hírt Parkba tervezte a megyei párbizottság. A Hírt Parkba. És dr. Ádám István a mostani Hírt Parkba képviselő, ha talán önnek így könnyebb, vagy könnyebb beazonosítani. Nem, én be tudok azonosítani. Nem tudja beazonosítani, mert akkor még nem volt Hírt Park. Ebben igaz. A helyére, igen, a fák helyére. Elérte azt, hogy oda került, ahol most. Most később lehet vitatkozni. Most már azt is. Most is. Képviselő, ne szóljon közben, jó? Mert önnek aztán fogalma nincs a városépítésről. Egy falunak a központját ön városközpontnak nevezi? Hát urbanisztikával akkor egyest adnék magának, hogy az nem igaz. Mehetne vissza a négy éves ismétlőjére. Úgyhogy nekem nem magyarázzon itt a városépítés, hogy valami szakmai fogalmat azért már főszedhetett volna magának ennyi idő után, de nem szedett. Tehát a létesítményeken kívül a modern város alapját építette meg Ádám István. Akkor kezdődött például a közlekedés, az autóbusz közlekedés. Hihetetlen nagy eredménynek számított egy vidéki kisváros esetében, hogy autóbusz közlekedés indul. Tapolcán szerintem még most sincsen, vagy talán két busz van, ha azt a két munkahelyi járatot veszem. Hát Sümegen meg egyáltalán nincs, ugye hát az önök kedvenc városába. Nem beszélve arról, hogy a városnak azt a hegemóniáját és azt a milliójét meg kellett teremteni, amit nem épületekkel kell megvalósítani, hanem a működés során. Pista, te tudtál volna erről többet mondani, sajnálom, hogy nem szóltál. Ami a milliót megteremti, hogy az itt lakó ember jól érezze magát. Ugye közel 1000 helyről jött össze a városnak a lakossága. Ezeknek az embereknek a létét, a közösségét, a mindennapi milliójét és elképzeléseit, vágyait össze kellett kovácsolni, és egy létet kellett teremteni. Hát ebben neki óriási szerepe volt. Akkor került például a város kapcsolatba Borsos Miklós szobrászművésszel. Hát önöknek fogalma sincs arra, hogy ki volt Borsos Miklós, állítom. Borsos Miklós a város építésbe beleszólt. Olyan művész volt, aki a város központi tereinek megtervezésébe beleszólt. Azzal, hogy nem térelválasztó falakat kell építeni, hanem különböző nyílásokat kell hagyni a megfelelő lét és struktúra kialakítására. Vagy említhetném Fekete Istvánnak a kultuszát. Fekete István kultuszát lényegében ő teremtette meg. Tehát Fekete István Ajkán él, tudjuk, nagyon sokáig, de hogy ezt az utókor megfelelően is tudja kezelni, és Ajka javára fordítsa, Ádám Istvánnak köszönhető. Hát önök mit tudnak erről? Állítom, egy Fekete István könyvet nem olvastam még sose, csak itt hangoztatják a kormány propagandáját. Uraim, levitézlettek ezzel az egész hozzáállással, úgyhogy köszönöm, elkönyv is elment a kedvem ettől már, úgyhogy befejezem a hozzászólásomat. Most pedig szavazás következik, javaslom az előterjesztés elfogadását. Igen, három nem is egy tartózkodással elfogadtuk.